Na Császtok Sziasztok, én Nagyban vagyok, és itt vagyunk a Forza Horizon 5-ben, és kicsit csapatjuk tovább a gémet. Ennek is az első küllinkre, vagy linkre inkább. Kicsit lentebb veszem a hangot, mert a múltkor nem tűnt volna olyan jónak. Szia Gábor! Szia Bence! Minden okés. És veletek? Kérlek szépen, tegnap azért nem volt. Tegnap tuning show voltam, és későn értem haza. Hát, az nagyon király volt. Gondolkoztam, hogyha lehet, hogy Isten rakok majd fel pár képet, ha esetleg ez valakit érdekel. Nem, a régi. Ugyanaz. Másnak tűnik a hangom. Welcome to Horizon Wilds. Allow me to provide you with a Recseg a little hangom. local knowledge. And of course, if I could have a Horizon driver to help me with the work for the university. Deal. When do we start? Why not right now? We'll take the Land Rover Defender. Gábor, nálad is recseg a hang, amúgy? Basszusos. I've programmed Anna, Még nem but állítottam don't worry. semmit. I know the jungle even better than Primo Rami. Wait, is it that way? See, ¿dónde está? It's this way. Vámonos! Pillanat akkor. Szia Armin! Na most jobb a hang? Project Ekbalam. Notice the architecture. Rami said it Úristen, a kocsi veszek. was quite the experience last time you visited, no? Well, we were fleeing a tropical storm at the time. Nem tudom már, hogy a PS-t elkaptam, hogy egy polcon volt. És hogy az a bevöltsége a fülesnek, az meg az elejében van. Hogy így a PS-nek a túloldalán. De most átmentem a hátuljába, akkor valószínűleg ez volt a baj. Lehet a jelet valahogy nehezen fogta, vagy nem tudom. Mindegy, ha ez egy csillagos lesz, akkor is jól, de én nem kezdem újra ezt a szart. Borzasztó az a kocsi. Nem, azt nem szoktam, csak a F1-et szoktam követni. Sharp left ahead. Turn left. A fékeben nem létezik. Mi ez a hulladék amúgy? Defender, akkor a Land Rover.
F3-at is minden. Have you ever competed in this event? Rami calls it the Eliminator. This is a good place to practice. Tight spaces, muchos árboles. You can practice here. Pretend the forest is the shrinking arena, no? Oh yeah, big time. Mit szóltatok tegnap az időmérőhöz? Tényleg ott hány kör van egyébként? Ugyanannyi, mint az F1-ben, vagy ilyen rövidebb? They say Horizon drivers are good on dirt. Let's see how you handle la selva mexicana. 30. Azt mondja, hogyan boldogulok a mexikói dzsungelbe. Akik jobban terepe, jobban megy, én úgy érzem ezt az autót. Turn left. In 400 meters, turn left. The Department of Archaeology at the university believes that Tula giants were once columns supporting an enormous roof. Ja, mondjuk a kalapintó az elmért. Tehát végülis tudod is, csak a csodája nagyobbat szólt. Agua Azul, popular with the tourists. But first, you have to find it. Try not to wet the scientific equipment. Or the scientist. Nem, ma 3 lesz, ővel nem volt tegnap. De most egy délelőtt, meg az F1 után 2. Multi, hát azt szerintem majd jövő hét végén valamikor. De előtte úgyis szólok. Kírom majd el a üzenőfalra a YouTube-on. Hát igen, az aztán nagyot húzott. Azzal a médiumos tuccal. Amúgy Alonson én is. Hogy gyengeréztem magát az 5. helyre? You know this is the highest bridge in the Americas. Más rápido, por favor. I don't like heights. Jézusom, ez csak egy csillag lesz valószínűleg. Rami told me leyendas about it when we were kids. Jó, az így. Is that the end of the tour? Your great stuff. Thanks for the tour, Juan. Fue mi placer, my friend. Just do one thing for me. If Rami asks, tell him I'm a much better guy than he is. És úgy mentetek, Bence, hogy botokkal vagy nélkülük? Hát szerintem Lawsonnak ez az egyetlen szezon lesz, ami teljes. Hey, amigo. És ennyi. Primo Rami heard about our adventure in the jungle. He set up a sorpresa for you. What kind of surprise? Well, if I tell you, then it won't be a sorpresa. Just get down here. Botok nélkül.
Oda nézzük az összkerét. Arrived at your destination. Na, 3 csillagos volt. A bortalétől az jót ment, belmennem meg szerintem nem voltak igazságosak. Én megadtam volna neki a tört. Oké, Bence, hagyjad így. Okay, Juan. Get in and hang on. Szálljak be és kapaszkodjak, akkor nem én vezetek? Dehogy nem. Jézus, mi az időjárás? Az nagyon jó. Azt sem tudom, mit kell elérnem amúgy. De ott a túloldal. Ó, ez a merre dagasztus. Azt, hogy azt mondtam, nem megy neki semminek, hát tényleg nagyon egyszerű így menni. Bien hecho. I'll tell Rami his trailblazer was very easy. Az biztos, hogy kevés lenne. We've got geographical data to Horizon Wilds. PS5 nyom amúgy, amióta kijött. 3 csillagos volt. Ez jó. Nekem nem tűnt volna 3 csillagnak, de ha a játék azt gondolja, akkor jó van. Hola, mi amigo. I've been talking to Primo Rami and the team at Horizon Wilds. I think the best way to settle this is with a race. Not quite. Come down and meet me. Juan, what are you up to? The next Horizon arcade event will begin any minute now. Enjoy! Igen, ismerem. Csak az kormány nélkül az borzasztó volt a játék. Nem, a GTA-t az nem jön ki PS4-re. Igen, az versenyes, hát ilyen
Gran Turismo feelingű Project Cars, ugye ezekre hasonlít jobban. Ilyen pályaversenyzős. Az a durva, hogy én kontrollerrel toltam, és 5. helyen nem tudtam jobb lenni, úgyhogy a legkönnyebbre volt beállítva a játék. Szóval azt szerintem csak kormánnyal. And the 911 GT3 RS for me. We'll be racing each other. See, if I win, I can tell the whole family. Na, azt tudja, hogy nem jön ki, mert ugye benne van a trailerben is hivatalosan, hogy csak Xbox. Már a Series X meg S, meg PS5-re jön. Lehet állítani benne, igen. Ó, de jó, de Verda. Ez nem szeret kanyarodni. Nem, bakkosat hagyjuk a Porsét. Miért dől előre? Azt adott a bukókeretben milyen két ventilátor van. Jó, hát... Már vagyok okosba. Nem volt ez olyan okos. Nem baj, jó így is. Te is állnézve? I have the telemetry from both vehicles. I'll get it over to the university. Right after I compare my acceleration profile with Rami and Ali's last races. Az a ami a hátulján van, Gomi, az nem olyan a profilja, mint ahogy rajta van. Csak nekem tűnik úgy. Mégis tök mindegy. Kaptam valamit? Hogy ne kaptam volna? Hát nem pont erre számítottam, de jó az is. Na hát mondjuk ezt én is értem, hogy ez most mire volt jó. Ezzel mondta a Red Bull, hogy őket nem zavarja. Hát tervezek majd visszatérni a VLC-hez egyébként. Csak az is ugye, hogy mikor. Hogy az is olyan, mint a pankráció. Lesznek ezek, csak nem tudom még mikor. Oh, you're the driver everyone talks about. Haley's asked for pictures of all the cars at the festival. It's called Horizon Promo, and obviously, we want action shots, fast ones. I can do fast. Let's go. Milyen chip már ez? Horizon Promo, you just need to take a picture of your car. Lőjek egy fotót a porvihar mélyén. Let's head into the storm and find the perfect location. Okay, there's the turnoff. Some people believe mysterious things happen in storms like these. There's even a story of an explorer who got lost in a storm and only found her way out when she found a huge statue near the coast. It's just a legend, of course, but want to see if we can find it? I'll take any excuse to drive this car through the heart of the storm. Álljam, mondjuk az igaz. Igen, ő Verstappen, ugye ő ment álnéven a
GT3-ba vagy hol ment? Oké, mente. Az nice volt. Na, különleges fotó lesz. Ilyet senki nem csinált még. Ennyi. Uy, this is increíble. The photos look great. But there aren't supposed to be any statues like that near here. Perhaps it was uncovered by the storm. Yeah, that must be it. Okay, I'll get these photos to Haley. We should go treasure hunting again soon. Ugye elviszi ezeket a fotókat. Meglepődik majd. ¿Qué onda, amigo? I found something. Drop by when you can. Ja, ugyanúgy nincs így bajom vele. Jobban néznek ki, mint a Formula E-s autók, szerintem. Milyen messze van ez? Na hát ennek tudja, hogy nem fogok elkocsikázni. Ez ilyen fotózgatós tudsz az egész? Valószínűleg igen. Hola, hola! Remember the old book I told you about? I went and yes. took it out of a box El at my Camino. padre's place. I want to try and find something. And you need a driver. Ja igen, a McLaren az I need a kiszáll. driver. Yeah, bien. Head for Las Barrancas. De valami I'll miatt explain száll on the ki, way. hogy valami más kategóriára koncentrálnak, és amiatt azt hiszem. So, what are we looking for? My favorite book is called El Camino de Sydney Szobor Wolverstone, about an környékét kell explorer who lefotózni. traveled Mexico 200 years ago. In her book, she describes these Atlantis she found, giant statues. But there aren't supposed to be any of those near here. Giant statues? From an old book? That aren't supposed to exist, yes. I've been piecing together clues from the book. Do you think you can get this car right into the river at the bottom of the Copper Canyon? You really don't know me very well. Hát szerintem arra gondolt, hogy a F24-ben játszol-e vele. Vagy az F2-es Karrier, vagy ilyesmi. Volt azt, hogy csúszik el az autó. The Copper Canyon is a wonder of Mexico. There used to be 6 separate rivers which came together to create the landscape that we're seeing now. 4 times larger than the Grand Canyon, covering 25,000 square miles. Oh, and the green color in the rock is why it got that name, copper. A ver, let's get pictures here. In the book, Lady Sydney's expedition makes camp here, but És arra szobor that's just a egyszerűen fun megtalálom. story. Yeah, the book talks about setting up camp on an island and finding the statue in the afternoon light. It would have been about this time of day.
Nem hiszem, hogy ez az. De, akkor jó. That is increíble. How has no one ever found this before? Kevés volt a teljesítményed? Hola, amigo. According to the book, there is a statue at El Arco de Cabo San Lucas. Wolverstone said she found it at sunset, but I thought we could try an experiment. I've worked out where the book says the statue should be. We can set out and reach the area around mid-morning and see what we can find. Or the other option is we get to El Arco just as the sun sets. If you believe the story, that's when we'll find the statue. Meet me here when you're ready to set out. We'll reach El Arco by mid-morning easily. Nagyon jó, hogy egy helyre van rakva a kettő amúgy. All right, let's get going. The sun's setting, but we have enough time to get there along the beach. I'm excited. Do you think we'll find it? Ennyire szar volt az autó? I don't know. But I'm getting the sense that there's more to Mexico Azt than tudod, meets the mert régi eye. Toyota ez. Azért ahhoz képest nem olyan rossz ez, mint amilyennek kinéz, sokkal lassabbnak nézett ki. Hogy néz ki belülről? Did you know Sydney Wolverstone was also a, ¿cómo se dice, what's the word? A botanista? A botanist, a natural historian, and a pretty decent artista. You want to talk about las maravillas de Mexico? Just read about her life. Amúgy szerintem mindenkinek az ajt úgy kell beállítani, hogy neki élvezhető legyen. Legalábbis én így vagyok vele. Legalább a 70-esen 3-szor kapnál akkor az enyémen, és 95-ösen nyomom. About the Toltecs, about the whole pre-conquest era, in fact. There are so many undiscovered sites, so much forgotten history in Mexico, so many things we don't know about the people who've lived here for thousands of years. Azt, amiért durrog. Mégis ez igaz? Jaj, nem vagyok, úgy értem. There, down onto the beach. The book says, we found the statue by the ark, looking out across the Pacific in the warm light of the setting sun. Vagy ha már scroll, most meg kell dicsérni, mert szépet ment.
interesting. The design doesn't seem entirely Aztec, but it does remind me of Tlaloc, the rain god. Trolt. This Ez is szépen ment. amazing. I'll work out where the next one should be and give you a call. Where does the trail lead from here? South and inland. I'm sure of it. I'll be in touch. There it is! Right in the sun where the book said. Grab a picture of it. Csak 2 csillag lett. Hey, amigo! Na, hol vagyunk a másiktól? Nem messze szerencsére. I've been reading the Válkocsikázom diary over most. and over. I think Lady Sydney's expedition came inland, but no sé, it's hard to find the evidence. Hoppá! Megkaptuk ezt a tévét, de szerintem nekem az megvan. Én próbáltam, de inkább ne. Mert nekem nem jó. Azt nem is itt van még. Turn left. Hát eléggé, igen. Főleg, hogy a traction controllal van a probléma. You've arrived at your destination. Vagy már nem is tudom melyik, amikor a kocsinak nem tudod a pályán tartani. Okay, we'll check out El Arco de Cabo San Lucas and see if it matches the book. Let's get there fast. You've read my mind. Tenger, parton meg kell keresni a szobot. Ja, nekem is ugyanez van Elvin, amit te mondtál. Annyit tudtam így fejlődni az évek alatt, hogy nekem fake assist az nincs. Teljes mértékben ki van kapcsolva. Ja, hát igen, gyakorolni kell rá, ugye meg kell szokni. A játék lényegében nem féket utána helyetted, hanem te fékezel. Te nyomod a féket, hogy amikor kell. The book says, we found the statue by the ark, looking out across the Pacific in the warm light of the setting sun. I don't see it. Huh. Well, Nem let's látja. get some lunch and try back later in the day. Ja, hogy próbálsz minél kevesebb asszisztán menni majd. Oh, I told you that was the best place to eat around here. Was I wrong? Aye. Okay, we need to get going. Can you get us to the beach before the sun sets? Szóval el tudjuk jutni a partot, onnan jöttünk. Yep, I think I can do that. Even with the extra helping of tres leches. Definitely outrunning the sun. Now, down to El Arco before we lose the light. And get your camera ready.
azt kizárt. Az a baj, hogy nem akarom, hogy drift show-t nézzetek. Rasszistak nélkül tényleg. Azért profi nem vagyok. There it is! Right in the sun where the book said. Grab a picture of it. Right, that is freaking me out. It's right there. How did we miss it? The shadows were really deep just here earlier. Maybe we just didn't see it? But now I really want to see if we can find any more of these mysterious statues. Hogy azt mondják elvileg, hogy a 25-ben az irányítás, meg a ilyen fejkezés, meg ilyesmi, az hasonló lesz a 24-eshez. Tényleg, már kevesebb, mint 2 hét is megjelenik. Valaki ebből a fotódós hírségből. Fú, basszus, mennyi szar van, hogyha látnám is. Így egyszerűbb lesz. What? Hey, amigo! I've been reading the diary over and over. I think Lady Sydney's Olyan neveket írtak, azt sem tudom, hogy ki disappeared, kicsoda. No sé, it's hard to find the evidence. Tényleg most ki így a legnagyobb sztár az F2-be egyébként. Majd nem tudom, mennyire lenne rá igény, de lehet, de amikor már 25-tel, hogy tervezek olyat, hogy F2-es karrier, de viszont az csak videóba. Egy szezon és kész. Okay, mira, escucha. Listen to this. El pueblo de Mulegé, un oasis tranquilo. If she made it to Mulegé, the expedition must have traveled upriver. Az F2-es szezonban is lehet úgy fejleszteni, meg minden, mint a F1-esbe, vagy ott nem? I still can't believe this. I used to take the book to mi escuela and my teachers told me Lady Wolverstone's adventures were as fictional as Pedro Páramo or Sherlock Holmes. So she never Hú, de got jó any volt a credit. Verda, mi ez? Never asked for any. She said she was writing stories for her grandchildren. But if they're true, her story deserves to be told. And you Nem tudom and I eltenni, hogy mi ez. prove it. Vamos. Megnézzük terepen is. Let's go. We can start in the center of town and move outwards. Köszi bent, hogy ezt mondod. De előfordul azért, hogy nem megy jól a dolog. Amúgy szerintem is. És a két játék között van 3 év. Mert eredetileg ez 21-es, azt hiszem.
Egy megfotózhatok is, akkor jó. Lady Sydney writes that a local bruja, a wise woman, said the statues were only visible on certain days in the rain because they are statues of Tlaloc. I still think it's the trees hiding it. But call me when you work out the next location, okay? Időt meg sem néztem, mennyi volt. Amit Arvin azt mindig hogy nem hinnéd. Haley called to ask about the promo shots, but when I told her about the diary, she said they could wait. Hát szerintem még az korai. Ha már lenne olyan szezon felén 40-50 pontos különbség, akkor már azt mondanám oké. De hát ez még korai. Ja, most valami nem oké és Norrisszal, nem tudom, hogy mi van vele. Mert legalább nem hibázott most olyan sokat végül is. Vagy olyan feltűnőt, hogy is mondjam ezt. Ready to head for Agua Azul? Eso, bien. We might get a little wet. I'll keep the windows closed. A felszakon azt mondtam most, hogy működnek a Red Bull fejlesztései. Cool waters of Agua Azul quenched our thirst and inspired our hearts. In the heart of the blue water is where we found them. De mondjuk ez nézőnként csak jó. Vagy minél többen harcolnak a győzelemért, annál jobb. So the question is, why was the diary of Lady Sydney Wolverstone published as fiction? She was really here. She really had aventuras all over. Ja, amúgy Gábor, ez igaz, a Red Bull az nem az a csapat, amelyik feladja. She didn't think anybody would believe her. Muy bien. Keep heading west. Muy bien, ahí estás. We'll turn off the road near the waterfalls. Tudtam, hogy megtalálunk egy fát. Hát, nem hinném. Azért a McLaren is fejleszt. Amúgy igen, ez tényleg így van, nem is hibázott még abban az évben. Legalábbis nem rémlik, hogy hibázott volna. Alonso inkább. Ugye Miamiban is eldobta Alonso. Azért na, ez komoly kép lesz. Amúgy tényleg, mennyit szedett az asztal? 14-et vagy mennyit? Meg ugye a Stroll szerzett sprintfutamon is pontot. Ja, mert végül is Alonso is szedett volna pontot, ha Lawson nem löki ki. Ugye azt a Miami-ban is ott volt.
Nem, van azonnak nincs még pontja idén. Oi, oi, oi. This is big. I have our next lead. Meet me as soon as you can. Hát de milyen jó lehet így ilyen tuningolt epipszel ilyen feladatos helyen csapatni. Tuti imádná az autó, biztos. A lecska volt. You have arrived early. Horizon Arcade will begin soon. Amúgy igen, a Williams az elég jó ebben a szezonban. Sainz nem gondolta volna, hogy amikor átmegy a Williams az előrelépésre, és nem hátrány, hogy a Ferrarihoz képest. Recalculating route. De most Sainz is milyen jól döntött amúgy. Most belegondolunk, mert ugye mindenki az Audihoz mondta, és a Sauberre most ott kullogna hátul, ha oda ment volna. Így meg ugye nem kell, hanem tudja szerezni a pontokat, esetleg akár egy dobogó is becsúszhat majd. I found more of Lady Sydney's papers. Original jobs of El Camino. She made pencil sketches of formations that I recognize in the Valle de las Ranas, and she sketched one of the statues. Lead the way. Okay, so, a ver, fantastic creatures. Kiköztek a pilótát, akik most. Ugye már úgy lettek leszerződtetve, hogy az Audis projektre is. Ugye marad a hőken meg Bortolétó páros. A lényegében már őket az Audi választotta ki. Mira, let's go. Valle de las Ranas means Valley of the Frogs, so I owe... Ja, a Red Bull az persze, hogy marad, de nem is volt szó, hogy távozik. Na, te Cadillac a jó kérdés még. De ott szerintem Perez Bottas lesz, nekem az a megérzésem. Perez az biztos. Ők azt mondták, hogy elvileg Perez tárgyal az Alpinnal is. Az meglepetés lenne. I shoot cars for the festival. You do all the work. And my ride is a lot faster than her wagons, no? We have slightly more than 1 horsepower. Bueno, I suppose reading El Diario is one of the reasons I became una fotógrafa. I wanted to capture the same belleza she did. Ki tette ide ezt a fát? Mégis igaz, hogy a játék. Today, the Valle de las Ranas is one of the most visited Ugye Perez natural azért wonders akarják in legyen, mert ugye Mexico. ott volt Forza Indiánál, Saubernél és ilyen kisebb csapatoknál. But the guidebooks don't say anything about a Tlaloc És statue. ugye a Forza India azt hirtelen előre kapott, amikor ott volt. I have it! No, perdón, no hay tiempo para explicar. Just come and meet me. In 400 meters, turn right. Mit kaptunk?
turn right. Hát... Netes inkább szerintem. Nem tudom, valahogy nem látom, hogy vissza fog térni valamikor. Ahogy Ricardo-t se. Ja, mondjuk Ricardo, az tényleg jót ment. Hova lett a szárnyam? You have arrived at your destination. Ha meg 2 van. Kakasnak nem tetszik, hogy beálltam oda. Mira, I cross-referenced the final pages of the book with all the other papers I could find, and it's Ekbalam. It has to be. Lady Sydney Wolverstone's expedition headed south to Ekbalam. Lamborghini. Ekbalam was only properly studied in the 90s, but we know very little Hát about végül ez it. igaz, csak nem Forzában. Researchers are divided on exactly Itt rohanni how kell, much of nem what we érek know rá. about the Toltecs is historical and how much is Aztec legend. So why are we going to Ekbalam and not Tula? Wolverstone's book doesn't call it Ekbalam, of course, but she describes a large group of Oh, buildings, but- perhaps 20 or more, and a large oval palace. And listen to this, 3 large statues of the sorts I have found in other places. 3? I'm pretty sure I only saw 2. No, that's not all. She also wrote the 3rd largest of them in the same stone I have come to recognize. De furán néz ki ott belülről. Only barely visible in the driving rain. Well, let's get there before the rain stops then. Nem tudom, hogy ezt nehezen tudom elképzelni, hogy ennek ilyen hangja lenne a valóságban is. Jaj, ne jönnek a fák. Azt is azért majdnem nem érte meg levágni. És alig fogok odaérni. Netes lesz az idő. Akkor majd bemenjek. Ja, kis csúszom belőle. Azt hiszem, nem látok semmit. Hú, ez hogy kanyarodik, Jézus. Ja, amúgy tényleg. Csomó fát kiírtak így. It's been fun, though I do feel like there should have been treasure at the end of it. Bueno, maybe. The treasure was the friends we made along the way?
You said that, not me. So that's that. Nem is figyeltem, hogy ott van a jobb hátulján According to the book, a Lambó. Wolverson took a jade statue from the site, but lost it in the flash flood. Szia Gábor, jól vagyok, Try and work köszönöm. out where that was. I'll És call you te? as soon as I know. Now I'm intrigued. Call me, yeah? És csak 2 csillag lett, nem baj, jó van az úgy. És elvileg ebből jön az út? Csó. Oye, amigo! Lucinale has finished Hát work egész on the egyre van, az Jaguar. meg oké. Hit me in the auto show when you're ready. Ay, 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 hi there, Hall of Famer, eh? Woo! No time to explain. Vente ya, come, meet me. Thanks, Carmen. Is this about the book? In 200 meters, turn right. Turn right. In 100 meters, turn left. In 400 meters, turn right. Ezek a fák. Csak a baj van velük. Baja truck restored to its former glory down here. If you're interested. Kipo is hogy mozog már amúgy közben. At the roundabout, take the second exit. És a leggyorsabb is. Nem driftelünk most. Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. In 100 meters, turn right. In 400 meters, turn right. Jézus, átugrottam a fán. You have arrived at your destination. Ez így van, a fák a hibásak. Ah, there you Miért are. nőnek oda? So I worked it out. Remember that flash flood? She was near an abandoned church along a river. And that has to be the Temple of Quechula. Ándale, vámonos. Drive. Ez egy kicsit hosszú járgány lehet szerintem. Claro. Head for the temple at Quechula. 3 Lady tengeres Sydney has basszus. one more marvel to show us, and you're gonna show me Az van how valami a jelen, Hall de of szerintem Famer az nem drives, Ford. no? Wasn't the temple at Cthulhu flooded? I didn't bring my snorkel. Ay, qué chistoso. Quechula is located on a floodplain, but after a long dry season... The temple is accessible. I take it back, let's Hú, go. ennek a kanyarodása. Az nagyon fantasztikus. Anda meg. Jézusom. Út, téged választalak. Oké, Gábor, köszi. Hali. Hú, mennyivel jobban megy itt amúgy. See, coming up on the church. Oye, qué rápido! This church is 500 years old. It was built in the hopes that it would become the center of an important city, but never did. In 1966, the dam was... Ennyi.
Így kell ezt. Akkor nem is figyeltem az idő, meg volt. This is amazing. Like a final chapter of the book I never got to read as a girl. I hate to say it, but it feels like this belongs in a museum. I agree. But you know, it won't be visible unless you go see it at exactly the right time. You don't believe that, right? Na, 2 volt meg. Jó, ott az is. Gyorsnak született. Hey, V10, na az már jó hangzik. Frankie Beaumont. You did some stunt driving on a movie back in the UK. People said we look alike. Anyways, I could use a hand with something. Szájrészes. Jézus, 12. Wow. It's like looking in a mirror. Right? I mean, the perfect stunt double is an identical twin. You said you wanted some driving lessons. Egyben Get egy in! kis Let's go! Mustanggal kezdünk itt. Challenger ellen? There's a new movie. Vanguard Force. Na, akkor figyeljetek Yeah, ki. I've seen the teasers. And I had fun driving stunts in the last one. Right. The director is insisting we do our own stunts this time round. So I need to get Hát nem tud down to behatni, the látom. standard you set on the last one. Have to do your own stunts. Oof. Well, Ja, ez nagyon let's see király, what we can hangja do. is eszméletlen. That's the Stockholm slide. Okés, Hali, köszi. Nem nagyon adta azt ki, nem baj. Akkor a 3 csillag az easy volt. We've already started filming. It's hopeless. I'll never impress Victor Garcia Hernandez as a driver or legitimate dramatic actor. Actually, I have an idea. Since, you know, there's a bit of resemblance here. What if we don't tell anyone and hang on. You do the driving and I do the acting. I think we could pull that off. Got a stunt coming up. Get the costume on and pretend to be 7,5 me. na, az még oké. Turn right. Turn right. Annáltam, hogy adott valamit, és egy Verdaz. Hoppá! Egy Ferrari. Akkor szépen levágjuk.
Hát gondoltam, hogy fájni fog. Nem számítottam itt a sziklákra. Szerintem maradjunk a gyorsítatásnál. Sokkal jobban jönünk ki. Don't sweat the dialogue, mate. We'll get that later. You just focus on your driving. Okay, Mike. Will do. Mate, come see me after we cut. I'll get you some lozenges or something. Scene 15. Downhill escape stunt sequence. Vannak olyan checkpointok, vagy nincs? Righto, Victor. And this is the very first shot of the movie, yeah? No Nem mentek le a útról. Akkor hiába vágom le. Very good, Mike. I'm in the helicopter. I look forward to seeing what our driver can do. That was Mike Steele. He does the stunt direction while Victor is the overall director. Seems like he bought it. Obstacles ahead. You haven't done this before. Ja, magam nincs van checkpoint. And take the hit, okay? Not my first time. Now, keep a tight line through here. I don't know about Victor, but that looks mint to me. Nem is olyan sokat kell menni egy összességében, csak alapban, hogy kanyarodik a balra-jobbra. Victor's in the aerial unit. Says he likes to have a God's eye view. Hang on, we'll put him on. We are the stuff that dreams are made of, my friends. Mexico is our canvas, our paintbrush, and Vanguard Force 10 will be our masterpiece. Andro, let's go! Itt megcsúszott. Oh shit, ott volt egy ugrató. Hát nagyon megérte ugratni. Három perc kellene, hát nem lesz meg. Basszám, kicsit túlmentünk a 3 percen. He did. We can make this work. Ez komoly 6-10-en múlott. Na már. Mike and his crew are ready for the next stunt. I snuck away to my trailer to call you. Victor thinks I'm preparing. In
400 meters, turn right. Arra kell menni. Ja, arra. Hoppá, ezt nem láttam jönni. Turn around when it is safe to do so. Oké, Bence, halli. És kormányon amúgy jó, vagy nem annyira? Vagy azért kezdem, mert erre azt mondják, hogy ez egy arcade játék, és ugye nem szimulátor. Csak hogy ugye, nem tudom, kormányon ez milyen lenne. Recalculating route. In 200 meters, turn left. Mi a? Minek adtam fel? Nem azon a szaron. Hát nem szedni vajon? Ja, hát ez kocsiváltás lesz. Hol van az ivóm? Right. Keep it in the river along here, and Jézus! upright if you can, Frankie. Azért erre nem számítottam. Scene 23. Mad Alex. Action. This is Alex's Maradjak last 97 chance. Without fölött. this vehicle, we will not be able to trigger the dimension portal. There will be explosions and many digital things. But the truth is in the vehicle, in the way you drive. Osztalat, ennyire tud menni ez? Believe. Surface is rough through here, but push through it. Give it some. Szerintem valami dakaros valami lehet. Legalábbis nekem annak tűnik. Brilliant. I haven't seen that kind of driving for years. Ezekben nem kéne belemenni. Yes. And now through the resistance camp. Let nothing stand in your way. Wonderful, Frankie. That's amazing. You truly grasp the essence of the character. Csak meg lesz 5 perc. Azzal nekem lehet kivinni.
Victor's notoriously difficult to please, but he loves your driving, Frankie. Ready for the next setup? Ez melyik ez a Van 77-es? Szerintem ez az. Scene 25. One flew over Cobalt's nest. Mi hangja van már? Action! Now the supplies are delivered. Alex Cobalt must escape, not from aliens, but from a phantasmagoria of fears and doubts tracing all the way back through everything you have experienced. I don't know what a phantasmagoria is, but I've whacked a rally V8 in that thing, so give it the guts. Barricades and ramps ahead. Keep your speed up. Hard turn onto some winding roads up ahead. Simán le lehetne vágni egyébként, hogyha le lehetne menni az útról. Egy 50-re kéne beérni, hát szerintem az esélytelen. Meglepődnék, ha sikerülne. Did you learn to drive like that, Frankie? De amúgy egész jól ment a terepen az autó, nem is csúszkált ennyire. Elég jó is megállt. So, I have some ideas for some improvisation. We could do a scene along the beach, or around the airplane graveyard. I'm not sure which, so... Oké, az egyeshez fogunk menni, mert ez közelebb van. Along the beach? Yeah, I can think of some stunts. Turn around when it is safe to do so. És új rekord! És a 3 csillaghoz még 100 km/h kéne. Arrived at your destination. A negyedik csík. Victor has handed this one off to me. He's working on És something new megjelezve. for the ending, and that has me worried. Anyways, go for it, Frankie, and let's get this one. Improv scene! Beach rush! Action! We've got debris along the beach. Dodge that, and keep away from the houses. Otherwise there's people who have to edit it all out digitally, frame by frame.
think Mike is onto us. What? No way, my sore throat story is flawless. Az 100 000 kell a 3 csillaghoz. Brilliant, kid! I mean, Frankie, sorry, don't know why I said kid there. Hát nem tudom, meg lesz azért még 40 000 szerezni. Nem túl egyszerű. Hát, fogalmam sincs, hogy mennyi lesz, de annyi lesz, amennyi lesz. 89 000, jó az. Akkor most jön a másik. Right. We've got another... Milyen 16 kilométer? Akkor oda utazunk. Stunt. Drop by when you have a moment. Ezt toljuk le most. Nem tudom, olyan a másikkal, kamionnak kell menni. Na, ugyanúgy Dastonnal. Let's get on with it. Improv scene, search scene, action! Yeah, so the search is part of the flashback in Act 3. The script is something. I have no idea how it's gonna work. Just throw the car around a bit or something? Huh? I haven't seen driving like that since... Well, anyways, slam the route and improvise with your car. Stick to the runway tarmac. That's where we have the best camera coverage. Frankie, mate, you'll have to put me in touch with your driving instructor. I think Mike is onto us. Yeah. We'll have to dial it back a little.
Viszonylag előbbre kéne tartani ezt a Forzót. Hát az, itt megvan 3 csillag. Mit megy már az összkerék azért? Eszmérteled a verde. And cut! So, who should I tell Victor is really behind the wheel? Kidding, Frankie, I'm just kidding. Sőt, elég sokat szereztünk itt. Azért jobbak is voltak a lehetőségek amúgy. És a kövi is ott van. Nagyon jó. Well, well, well. If it isn't the two masterminds caught in the act. Can't believe I didn't recognize your driving sooner, kid. Mike, glad you're here. How do you like this, this dummy the art department made? It's very realistic. Save it, Frankie. This is a brilliant idea. But if you're gonna keep Victor in the dark, he'll need my help. It's nice to be working with you again, Mike. You can talk. I never expected that. Look, get in the car. We've got a big jump to do. Na most? 1543. Ugrass megfelelettél távolságnál? Mike? Ez 100 méter. Volcano? Az egy csillag. Come on now, kid. I saw the opening ceremony. Hammer it up the hill, kid. That stunt vehicle is a Mike Steel Special. Custom engine and suspension. Why? It's nice to have a real driver at the wheel. I heard that. Na mennyi az annyi? Ez vajon mekkora? Vagy mennyi csillag? Frankie, brilliant, well done. But we keep this between us, yeah? No need for Victor to know. 3 sír? Akkor 300 méter volt a
3 csillag. Benne van. Hey there, kid. We've got a new stunt set up. Drop by when you can. Te a hátfélet közötte. Turn around when it is safe to do so. In 400 meters, turn right. Miért vannak itt házak? Recalculating route. In 400 meters, turn left. In 400 meters, turn right. Turn right. You have arrived at your destination. De megint azt annál? Vagy most mással? Hey there, Frankie. No, don't talk. Ferrari! We Hú, have to mikor protect szarok that ez a Ferrari, nice, úgy breakable emlékszem. accent of yours. Get in the car. I'll explain the stunt as we go. Scene 68. Dr. Strangeguard. Jézus, Atya, Úristennek a micsodája. Careful up ahead. Watch the turn. Ah! Nem így gondolt erre. Én váratlanul érkezett ugrató lesz. Careful there. Corner ahead. Ah! Through here and keep the speed up. Lejjel le ide. Nem látszik semmi. Oh, blimey. Victor's on the phone. Keep it tight, kid. Victor! Senor Steele, Frankie's driving is exceptional as always. But why did I just catch a glimpse of another Frankie relaxing in his trailer with a mug of lemon tea? Oh, that was a dummy. It was a stunt dummy. Gotta go, Victor. Bye. Hey, I always have a role in the movies I make.
I was pursuit beast number 2 in the one we made in the UK. The one that ran into the wall. I love that bit. Very funny, Captain's silent protagonist. Now drive. Hát itt a 3 család szerintem belőle meg lesz. Nicely done. It's good to be working with you again, Frankie. Too close by half. Let's get this done. Ott is van. Na de viszont ez a stream, ez ennyi lett volna. Remélem, hogy élveztétek. Ha igen, egy lájkot csapossatok mindenféleképpen, iratkozzatok is föl. Csekkoljátok a leírást, és a nyereményjátékra is jelentkezzetek. Este folyamán jövök majd vissza. Sziasztok! Just avoid the prickly ones. Trust me.